Hát én Szuper, most már azokkal az ideggyógyászati betegségekkel foglalkozom, vagy azok érdekelnek, amiket nem lehet nagyon gyógyítani. Javítani is csak kevéssé lehet, és az egész kutatási területem erre irányult azelőtt. Most egy Alzheimer beteget hoztam, akit 2020 óta én kezeltem. A lánya hozta le mindig Budapestről Szegedre, és amikor legelőször vizsgáltam, akkor hát bizonyítani kell, hogy tényleg Alzheimeres, ennek megvannak a maguk orvosi eszközei, és mérni is lehet, hogy ez a feledékenység a domináló tünete, utána gondolkodási zavar, és lehet mérni pontozó skálákkal, hogy milyen súlyos ez a betegség. Az övé akkor 22 pont volt a 30 pontból, ez azt jelenti, hogy közepesen súlyos Alzheimeres. Ugye vannak gyógyszerek, amit adunk, ez mind tüneti gyógyszer, egy kicsit javítja a működését, de semmit nem változtat azon, hogy a sejtek pusztulnak, hogy az agy egyre kisebb lesz, és keletkezik egy gyulladás az agyon belül. És ez a folyamat halad előre. Ez kérdéses mindig, hogy a gyulladás jó vagy rossz, mert a sejtekben felszaporodik egy kóros fehérje, és nem csak a sejtekben, hanem a sejtek közötti állományban is, és ezektől próbáljuk megszabadítani a betegeket, nem nagy sikerrel persze. És hát évente mindig újra kell őket vizsgálni, mert akkor kaphatják csak ezeket a drága gyógyszereket. Most utoljára egy hónappal ezelőtt volt nálam, és hát évente megmérjük, hogy mennyit romlik. Nagy meglepetésemre a 22-30-ból 22 pont helyett 27 pontot teljesített, ami a határa annak, hogy normál. És kérdeztem, hogy hát hogy lehet ez? A lányát kérdeztem, úgyhogy nem az én érdemem, azt tudtam, hogy vajon ez mitől volt, vagy hogyan sikerült ezt. Hát mondja, sokat foglalkozott az édesanyjával, és hogy ismerem-e az ASEA oldatot. Hát mondom, igen, valamit tudok róla. Hát azt adom neki egy hónap óta, azt mondja. Egy hónap óta 240 millilitert naponta, és ez alatt normalizálódott majdnem minden funkciója. Finom dolgokat nem tudott, például egy órát megrajzolni, hogy jó helyen legyenek a számok, de felsorol 10 várost 1 perc alatt, 10 szint 1 perc alatt, 10 gyümölcsöt, 10 állatot 1 perc alatt, amit én nem tudok megcsinálni. Tehát nagyon sokat javult, és azon gondolkoztam el, hogy hogy lehet, miféle javulást okozhat az, hogy így egy olyan betegségben, ahol adottan már egy nagy csomó struktúra elpusztult, és akkor gondoltam arra, hogy a citokinek befolyásolásával javulhat, és találtam is adatokat, hogy adnak citokineket, gyulladásos citokineket ezeknek a betegeknek, akkor javul az állapotuk. Úgyhogy van értelme az ását akkor is adni, hogyha a betegség úgy néz ki, hogy nem gyógyítható, mert az állapot, meg a betegnek a életminősége akkor is javulhat. Ugye a citokinek azok a sejtek közti kommunikációnak az eszközei, és úgy látszik, hogy erre hat az ásra az Alzheimer betegségben. Úgyhogy ez életem egyik legnagyobb meglepetése volt. Nem volt még ilyen, hogy javult valaki ennyi.